Microtelepátia, csáda, haver. Csá. Na, akkor gondolja valamire és pakolhassuk. Gondoltam. Keci, ne. Ah, jó. 3, 2, 1. Ne. Maradjunk a Restonnal. Jó, annyi ezt tudom. Én is. 3, 2, 1. Ment. Keci. Pedig ma majdnem. Jó, megvegyek. 3, 2, 1. Ment. Basszus. Keci. Pedig már nagyon elmentünk ettől. Jó, figyelj. 3, 2, 1. Basszus. Ne. Ez nem... Már mindjárt vége. Jó. Én Most megvegyek. ugyanazt találunk. Én is. 3, 2, 1. Jó! Jó, megvan.